Mintha a földnek is benzinszaga lenne, ócskavas hegyek és félkész autók jelzik, hogy ez a tetcsemi telek kilóg a környékbeli farmok közül. Debreceni Zsolt, ez az Opi itt nyitotta meg a műhelyét, és ez bizony meglátszik. Itt ugyanis minden ponyva alatt egy klasszikus autó pihen. Ez egy 29-es A modell Roadster, ami működőképes. Ugyanaz a motor van benne, mint az enyémben. Egy 283-as, mint látjátok, jó koszos, de azért, mert használva van. Még rozsdás mindenhol, úgy, ahogy kell. Van egy olyan mondás, hogy minden Ford Hot Rodba, ahhoz, hogy megbízható legyen, egy Chevy motor van. Tehát, mert a Ford ugye eredetileg ezek négyhengeres motorral jöttek ki. A 32-es volt az első olyan V8-as, amit gyártásba tettek. De azért is híres az ezek, ez a 32-es Ford, mert annak flathead V8-asa volt, Ford flathead, 80 lóerő tudott. Az 32-ben nem volt kevés. Nem hiába használta Bonnie és Clyde is a 32-es Fordot. Sőt, még levelet is írt Henry Fordnak, hogy köszönjük szépen. A PIMASZ hozzáállás azóta is jellemző az amerikai autókat övező szubkultúrára. Anekdoták helyett azonban kukkancsunk be a motorház tető alá, hiszen ma már nem gyártanak ilyen gépszörnyeket. Imádjuk. Sima szívómotor, 7000 köbcenti, kb. 250-260 lóerő körül van. Tehát kimész az autópályára vele, simán egy ilyen 120-130-al utazóba, és akkor forog 2000-et. Tehát egyszerű, nagyon egyszerűek. Le kell venni róla a sarut, mert az amerikai autók tudnak el meglepetést okozni, hogyha rajta marad, de vas. Ez még vas. Ez még 30 év is fog menni. 30 év múlva lehet, most azonban szüksége van némi noszogatásra. A Cadillac pöfögése valóban egy rég letűnt világot idéz. Beülve már teljesen hihetőnek tűnik az ezerszer hallott történet. Akár igaz is lehet, hiszen a Cadillac nem eladó. 74-ben vette mama, és 93-ig sofőrje volt. Azért maradt meg ilyen gyönyörű állapotban belülről. Minden fém vagy fa. Tehát itt még volt autógyártás. A Cadillacnek mindig is az volt a fő irányvonal, hogy kényelmes legyen, és ahhoz kell olyan lengéssilapítók, meg olyan rugózás kell. Tehát én nem tudok amerikai autót vezetni, ne legyen kint a kezem. Tehát egyszerűen rosszul vagyok, hogyha nem tudom leúzni az ablakot. És ez gyerekek 250 lóerő. Ezt a 3 tonnát valaminek vinni kell. És a Cadillacben nincs, a Cadillacben a legkisebb motor is 7000 köbcenti. Háromsebesség, automata. A hajóra emlékeztető lágy rugózás hamar elringat, így már könnyebben megérthetjük Opi szenvedélyét. Az autókereskedő évek óta a hot rod kultúra bűveletében él. Olyannyira, hogy egy saját műhelyt is nyitott, ahol kizárólag klasszikus amerikai autókat szeretnének építeni. Angliában ennek ugye múltja van. Megvan hozzá az alkatrész ellátottság is, és ami a és legfontosabb, hogy ezt itt lehet csinálni hivatalosan az úton. Lehet használni. Na most Magyarország az teljesen a fordítottja a dolognak, ott illegális. Tehát ott nem tudsz hotrodot használni sajnos hivatalosan az úton. Magyar rendszámos hotrodról én még sajnos nem tudok. A másik világháborúban ugye, mikor hazamentek az amerikai katonák, tele ambícióval, tesztoszteronnal kinyitották a garázs, meglátták a apukájuknak a 20 éves Fordjukat. Arról leszettek mindent, ami felesleges, ezért is nincs a hotrodokon sárvédő, mert ugye ez egy plusz súly, tehát ennél is minden maximálisan úgy lett csinálva, hogy minél kevesebb legyen a súly. Körülbelül 700 kiló egyébként az autó, velem együtt 8-10, mikor versenysúlyomban vagyok.
A műhely hátuljában türelmesen meghúzódó autónak nem mindennapi története van. Az 1932-es Ford T modell a Hot Rodok Szent Grájának számít. Opi az elmúlt két évben minden egyes alkatrészt egyenként szerett össze. A szín sem véletlen, hiszen a mérges kis autó a Traubi névre hallgat, emlékeztetve a tulajdonost az üvegtigris gabenyének örökérvényű szavaira. Hogy kezdődött? Egy álommal. Mikor az édesapám meghalt, akkor ugye Covid volt, tehát az a nagyon Covid, hogy semmit nem lehetett, időpont minden, és elmentem a patológiára, mondták, hogy vigyek neki ugye ruhát, amiben elhamvasztják, és elmentem reggel 6-kor, átadtam a ruhát, és amikor átadtam a ruhát a szatyorba, mert ugye semmit nem viszel magaddal, ott döbbentem rá, hogy igen, semmit nem viszel magaddal, csak az élményeidet, meg amit adsz másoknak. És ahogy kifordultam, akkor eldöntöttem egy fillér nélkül a zsebembe, hogy belevágunk. Nem lehet másképp csinálni. Tehát vagy csőlátásod van, és nem látsz mást, és nem foglalkozol semmi mással, csak az autóval. Tehát azért a családom egyszer-kétszer megkérdezte, hogy minden oké, minden rendben van, mert egyszer nem forgott máson az agyam, csak azon, hogy az autó haladjon, kész legyen. Na most, mikor azt mondod, hogy keresel egy összeget, mondok valamit, 100 forintot egy héten, és abból minden héten 50 forint belemegy az autóba, hónapokon keresztül, az azért nem egy egyszerű dolog. Úgyhogy én erre nem készültem rá anyagilag. Abszolút. Én azt terveztem, hogy körülbelül olyan 10-12 ezer fontba, maximum 15-ben megáll. Hát már duplájánál tartok. Jelenleg már csak apró simítások vannak hátra, a közel 100 éves motor hamarosan már a versenypályán bizonyíthat. Fém, benzin és elszántság. Traubiban ennyi van csupán, ezt az életérzést mégsem tudja megadni egy modern autó. Opi pedig úgyis allergiás a műanyagra. Mindenki Tesla, nem érdekel. Engem ez érdekel, hogy érezzem, hogy amikor kimegyek vele az útra, akkor recseg, ropog, a fém a fémen, és én ezt szeretem. Azért vannak benne ezek a második világháborús Spitfighter gépekben voltak ilyen ülések, ez azoknak a teljes mása. Télen nagyon hideg, nyáron meleg, tehát igazából... De én úgy éreztem, hogy ez megy ez az autóhoz. Ezek az autók ma már a történelem részei. Az Opiéhoz hasonló műhelyeknek köszönhetően azonban még ma is működőképesek, és van bennük valami, amit nem lehet elmagyarázni. De ösztönösen megérez az ember. Egy fél órával ezelőtt benne ültél. Érezted a feelinget? Mikor beindítottam a motort, pedig nincs is rajta kipufogó. Érezted a feelinget? Tehát én még most is libabőrös vagyok ettől az autótól. És az a legfontosabb, hogy ez az autó, ez az enyém. Ez nem másé, ez az én autóm. Ezt én így szerettem volna, így akartam, úgy néz ki, ahogy nekem tetszik. És ez az erőt. Az, hogy én ki fogok ezzel állni a versenypályára, lehet, hogy nem fogok nyerni elsőnek, de addig fogom hegyezni azt a blokkot, amíg legalább az fél Európát, legalább. Traubi egyelőre még nem hagyta el a garást, küldetését azonban már is teljesítette, hiszen Opi műhelye mágnesként vonza a klasszikus autók szerelmeseit. Igazi klubként üzemel, de mégis komoly munka folyik. Ebből a garázsból egészen biztosan ki fog még gurulni néhány autó különlegesség.